Nézzetek. Tessék, itt van. Ezt így kell. Így van, ezt így kell. Ezt így kell. Szeretettel köszöntök mindenkit, itt vagyok Kisvárdán, és itt van mellettem 1,5 millió forint apró pénzben. Ennyit kell ugyanis kifizetnem sérelemdíjként a bíróság ítélete alapján annak a Péter végrehajtónak, kisvárdai végrehajtónak, aki korábban zaklatta, fenyegette dr. Pfister Zsuzsannát, amíg csináltunk egy videót vele, ahol ő bevallotta, hogy ő volt, aki álnéven a végrehajtók védelmében, ha úgy tetszik a végrehajtó maffia védelmében fenyegette dr. Pfister Zsuzsannát, a Mi Hazánk szakpolitikusát. Úgyhogy elhoztam, apró pénzben akarom neki odaadni, beviszem most az irodába, szedje össze ő a földről, hajoljon le az apróért ez a végrehajtó. Úgy látszik, nem volt elég az, amit a tisztességes dolgozó magyaroktól beszedett, és nem csak erről van szó, hanem 1994 óta a magyar politika, az országgyűlés tette profitorientáltá a végrehajtás Magyarországon. Nekünk természetesen már van javaslatunk, nagyon sokszor elmondtuk, mint hogy számos európai országban non-profit a végrehajtás, ez lenne a megoldás. Megtettük már korábban is a javaslatainkat, csak rendszeresen a kormánypártok leszokták söpörni az ilyen javaslatainkat. Nagyon egyszerű, újra állami kézbe kell tenni, non-profittá kell tenni az egész végrehajtást, akkor lehet igazságot szolgáltatni, illetve hogyha a kárpótlást megtesszük ugyanúgy, mint 91-ben, amikor a korábbi években, évtizedekben az állam igazságtalanul kárt okozott a magyaroknak. Kiépült egy egész maffia hálózat végrehajtókkal, közjegyzőkkel, követeléskezelőkkel, és azóta rengeteg elévült, jogszerűtlen tartozást behajtottak rengeteg magyartól, talán öntől, talán tőletek is, csak éppen önök, ti nem is tudtok róla, hogy az elmúlt 30 esztendőben mondjuk egy elévült tartozást, akár egy parkolás miatt, akár egy lejárt telefonszámla, vagy egy kábel TV tartozás miatt már behajtottak rajtatok. Most mi mindenkinek, ez lehet akár több millió ember is Magyarországon, mindenkinek kárpótlást akarunk 94-ig, tehát 30 évre visszamenőleg az 1991-es kárpótlásról szóló törvény alapján, ami 40 évnyi kommunizmus igazságtalanságait tette jóvá, mi ugyanilyet akarunk, egy részleges kárpótlást, és nem az adófizetők pénzéből akarjuk ezt mindenkinek kifizettetni az állammal, hanem azt akarjuk, hogy a haszonélvezők, a bankok, a végrehajtók, a követeléskezelők, az oligarchák oligarchaadóval fizessék ki ezt a magyaroknak, és ezzel lehet a társadalmi igazságot, a békét helyreállítani Magyarországon. Jó napot, úr! Meghoztam a 1,5 millió forintot, amivel tartozok önnek. Nézzetek. Tessék, itt van. Ezt így kell. Így van, ezt így kell. Ez 1,5 millió, tanúk vannak rá, fölveszünk. Így van, tessék, nyugodtan összeszedheti, megszámolhatja. Jó? Jó lesz? Jó, rendben van. Oké. Akkor megtörtént az átvétel. Jó? Sokat akar még velem találkozni, akkor még sokat fogunk.